Tudtad, hogy a képzeleted a kulcsa annak, hogy megteremtsd azt az életet, amire mindig is vágytál? Nem az álmodozásról vagy az üres fantáziálásról beszélek. Arról a valódi, átalakító erejéről beszélek, ami benned van, egy olyan erőről, ami szó szerint átírhatja a valóságodat. Ebben a videóban megtudhatod, hogyan alkalmazhatod a Neville Goddard tanításain alapuló erőteljes feltételezés törvényét, hogy álmaidat valósággá változtasd. Hányszor gondoltál már arra, hogy ez nem nekem való, vagy mindent kipróbáltam, de semmi sem működik? Bámulatos, hogy mi magunk hogyan teremtünk láthatatlan akadályokat, amelyek egy korlátozott valósághoz kötnek minket. Gyakran meggyőzzük magunkat arról, hogy az élet korlátokat szab nekünk, de ez csak a képzeletünk tükörképe. Neville Goddard, a 20. század egyik legnagyobb spirituális mestere forradalmi dolgot tanított nekünk: minden, amit a fizikai világban tapasztalunk, csupán belső meggyőződésünk tükörképe. Azt mondta, a külvilág csak annak a tükörképe, amit lehetségesnek hiszel. Úgy érzed, hogy megrekedtél egy olyan körforgásban, amelyből lehetetlennek tűnik kitörni. Talán az az adósság, ami nem akar eltűnni, az a kapcsolat, ami nem akar javulni, vagy az az álom, ami egyre távolabbinak tűnik. Megértelek téged. De ma szeretném, ha megértenél valami döntő fontosságú dolgot: ezek a korlátok csak az elmédben léteznek. Gondolkodjatok el egy pillanatra, hányszor adtatok már fel valami fontos dolgot, mert az a kis belső hang azt mondta, hogy nem tudjátok megcsinálni? Hány álmot tartottál a fiókban, mert valaki azt mondta, hogy nem reális? Itt az ideje, hogy megváltoztasd ezt a történetet. Most pedig fedezzünk fel valami igazán átalakítót, a feltételezés törvényét. Ellentétben azzal, amit sokan gondolnak, ez nem a kívánságról és a reménykedésről szól, ez a válásról szól. Ez az az elv, hogy úgy élj, mintha már most is az lennél, aki lenni szeretnél. A képzeleted nem csak egy időtöltés, hanem a legerősebb eszköz, amivel megteremtheted a valóságodat. Ahogy Neville Goddard mindig is hangsúlyozta, nem azt vonzzuk, amit akarunk, hanem azt, amik vagyunk. Gondolkodjatok el ezen egy pillanatra. Minden helyzet az életedben most annak a közvetlen tükörképe, amit igaznak feltételeztél magadról. Hadd mutassam meg, hogyan működik ez a gyakorlatban. Mária, az egyik 52 éves tanítványom mindig is arról álmodott, hogy saját vállalkozása lesz. Évekig úgy tekintett magára, mint csak egy alkalmazottra. De amikor elkezdte alkalmazni a feltételezés törvényét, sikeres vállalkozóként kezdett élni, gondolkodni és érezni. 6 hónapon belül egy sor lehetőség adódott, és ma már saját naturtermékeket gyártó cégét vezeti. Ez nem véletlen. Ez a feltételezés törvénye működés közben. Amikor megváltoztatod azt, aki a képzeletedben vagy, a külvilágnak nincs más választása, mint alkalmazkodni ehhez az új valósághoz. Ez egy olyan pontos és megbízható törvény, mint a gravitáció törvénye. És a legjobb rész: nem kell éveket várnod az eredményekre. Sokan hetek, néha napok alatt észreveszik a változásokat az életükben, ha helyesen alkalmazzák ezt az elvet. A kulcs a következetesség és az az érzelmi meggyőződés, amellyel az új állapotot elfogadod. Most pedig merüljünk el a képzeleted valódi erejében. Ismered azt az érzést, amikor teljesen elmerülsz egy jó álomban? Pontosan így működik a kreatív képzeleted. Az elméd olyan, mint egy ecset, amely vonásról vonásra, részletről részletre megfesti a valóságodat. Minden gondolat, minden érzés, amit táplálsz, egy ecsetvonás a végtelen vásznon, ami az életed. Gondolj egy művészre egy üres vászon előtt. Mielőtt az első vonást megtenné, már látja a fejében a készművet. Ugyanígy a képzeleted a művész, az életed pedig a vászon. Amikor becsukod a szemed, és tisztán vizualizálsz valamit, szó szerint arra programozod az univerzumot, hogy manifestálja ezt az elképzelést. Most pedig beszéljünk valami lenyűgöző dologról, amit Neville Goddard úgy nevezett, hogy a végből élni. Ez egy erőteljes koncepció, amely emberek ezreinek életét változtatta meg. A végből élni azt jelenti, hogy teljesen átveszed a vágyaid teljesülésének állapotát. Nem színlelésről vagy színlelésről van szó, hanem arról, hogy valóban belakjuk ezt a vágyott állapotot.
Ha például pénzügyi jólétre vágysz, nem elég a pénzt vizualizálni. Képzeld el magad most, ebben a pillanatban, amikor minden számlád ki van fizetve, és a számládon marad pénz. Milyen érzés kinyitni a bankszámládat, és bőséges egyenleget látni? Milyen érzés, hogy aggódás nélkül tudsz segíteni a gyermekeidnek és unokáidnak? Milyen döntéseket hozol annak tudatában, hogy ilyen anyagi biztonságban vagy? Amikor a jólétnek ezt az állapotát elfogadod, természetesen úgy kezdesz gondolkodni, cselekedni és érezni, mint egy jóléti ember. A vállaid ellazulnak, a légzésed megváltozik, még a mosolyod is könnyedebbé válik. Ez a belső változás hozza létre a külső változást. Most felfedem Neville Goddard egyik leghatásosabb technikáját, amit ő alfa alvási állapotnak vagy sacsnak, state, akinek az alváshoz hasonló állapota, nevezett el. Ebben a varázslatos pillanatban, közvetlenül elalvás előtt, az elméd a legfogékonyabb az új valóságot programozására. Képzeld el, hogy nyugodtan és békésen fekszel az ágyban. A szemed kezd elnehezülni, és pontosan ebben a pillanatban a tudatalattid a legnyitottabb. Olyan, mint egy termékeny kert, amely készen áll arra, hogy befogadja vágyaid magvait. Ezekben az elalvás előtti értékes pillanatokban vizualizáld részletesen a vágyott életedet. Ha anyagi bőségre vágysz, érezd át a bankszámlád túlcsordulásának örömét. Vegyen mély lélegzetet, és érezze a békét, hogy nem kell aggódnia a pénz miatt. Ha egészségre vágysz, érezd magad vibrálónak, energiával telinek, könnyedén mozgónak. És itt van valami alapvető, használj erőteljes megerősítéseket, de érezd őket a szívedben. Ne csak mechanikusan ismételd őket. Amikor azt mondod, bőség vagyok, érezd, hogy minden egyes szó rezonál a lényedben. Amikor azt mondod, hogy szeretet vagyok, engedd, hogy a szeretet betöltse tested minden sejtjét. Ne feledd, a tudatalattid nem tudja megkülönböztetni, hogy mi a valóság és mi az, amit élénken elképzeltél. Ezért minél valóságosabbá teszed ezt az élményt alvás előtt, annál gyorsabban fogod látni az eredményeket ébrenlétedben. Egy különleges tipp, használd minden érzékszervedet. Ha új házat szeretnél, érezd a friss kávé illatát álmod konyhájában, hallgasd a madarak hangját a kertedben, érintsd meg a házad falait, lásd az ablakokon beáramló napfényt. Minél érzékletesebb az élményed, annál erőteljesebb a megnyilvánulás. Most megmutatom neked, hogy pontosan hogyan ültesd át a gyakorlatba a feltételezés törvényét az életedben. Ez egyszerűbb, mint gondolnád, és az eredmények gyorsan elkezdhetnek megjelenni, ha odaadással követed ezeket a lépéseket. Első lépés, szánj 10 percet a napodból. Talán nem tűnik soknak, de elég ahhoz, hogy elkezdje átprogramozni az elméjét. A titok nem az idő mennyiségében, hanem a gyakorlás minőségében rejlik. Válasszon olyan napszakot, amikor nem zavarják meg, sok tanítványom inkább reggel, amikor még csendes a ház, vagy este, lefekvés előtt végzi ezt a gyakorlatot. Második lépés, keress egy csendes helyet, ahol teljesen ellazulhatsz. Ez lehet az ágyad, a kedvenc foteled, vagy bármilyen hely, ahol kényelmesen és biztonságban érzed magad. A lényeg, hogy ezekben az értékes percekben ne zavarjanak meg. Harmadik lépés, és ez alapvető, miközben a vizualizációt végzed, merülj el a pozitív érzelmekben. Érezd mély hálát azért, hogy már megvalósítottad a kívánságodat. Engedd, hogy őszinte öröm töltse el a szívedet. Ahogy Neville szokta mondani, az érzés a titok. Nem elég vizualizálni, úgy kell érezned, mintha már valóság lenne. Ne feledd, minél többet gyakorolsz, annál inkább a valóságot fogja tükrözni ezeket a változásokat. Olyan ez, mint a növény öntözése, eleinte nem látsz azonnali eredményeket, de napi odaadással hamarosan megjelennek a hajtások. Ugyanígy az új valóságod is fokozatosan, de következetesen fog megnyilvánulni. Sok tanítvány kérdezi tőlem, mennyi ideig kell ezt csinálnom. A válasz egyszerű, addig csináld, amíg természetessé nem válik, amíg nem kell többé küzdened azért, hogy úgy érezd, már megvan, amit akarsz. Vannak, akik napok alatt látják az eredményeket, mások hetek alatt, de egy dolog biztos, a következetesség a siker kulcsa.
És most egy nagyon különleges kérdést szeretnék feltenni neked, mit manifestálnál, ha teljesen biztos lennél benne, hogy az álmaid valóra válnak? Hogyan cselekednél ma, ebben a pillanatban, tudva, hogy a kívánságod már garantáltan ott van a végtelen lehetőségek mezején? Tudod, nagyon kíváncsi vagyok, hogyan alkalmazod a feltételezés törvényét az életedben. Ez egy biztonságos tér, ahol megoszthatjuk egymással az átalakulásunk útját. Ezért szeretnélek meghívni, hogy a hozzászólásokban oszd meg velem, milyen valóságot feltételezel most. Oszd meg velünk, milyen új változatot vállalsz magadból. Te vagy a sikeres üzletasszony. Az egészségtől sugárzó nő. Az a személy, aki végre elérte az anyagi szabadságot. Vagy talán az, aki megtalálta az igaz szerelmet. Hagyj egy kommentet alább, amelyben elmondod, milyen valóságot manifestálsz, és hogyan alakítja át ez a gyakorlat az életedet. Az öntörténete pontosan az az inspiráció lehet, amire valakinek szüksége van ahhoz, hogy elinduljon a saját átalakulási útjára. És ne feledd, minden egyes hozzászólásod egy erőteljes üzenet az univerzumnak. Ezzel megerősíted az új valóságodat. Írj tehát meggyőződéssel, hittel, tudva, hogy szavaid magok, amelyek már csíráznak a végtelen lehetőségek kertjében. Elérkeztünk ennek az átalakító utazásnak a végére, de valójában ez csak az új életed kezdete. Szeretném, ha valamit igazán megértenél, hatalmadban áll megteremteni álmaid életét. Nincsenek korlátok, kivéve azokat, amelyeket a saját képzeletednek szabsz. Ahogy Neville Goddard mindig emlékeztetett minket, már most is az vagy, ami lenni akarsz. Ez nem csak egy szép mondat, ez egy mély igazság a valóság természetéről. A szíved minden kívánsága egy hívás a jövőbeli énettől, amely megmutatja neked, hogy ki is vagy valójában. Állj meg egy pillanatra, és érezd, hogy ez az igazság rezonál lényedben. Nem vagy egyedül ezen az úton. Mindenki, aki eddig megnézte ezt a videót, csatlakozik a tudatos teremtők közösségéhez, olyan emberekhez, akik felismerték valódi erejüket. Ha ez a videó megérintette a szívedet, ne tartsd meg magadnak ezt az üzenetet. Oszd meg valakivel, akinek szüksége van arra, hogy ráébredjen belső erejére. Iratkozz fel a csatornára, hogy együtt folytassuk ezt az átalakulási utat, és aktiváld a csengőt, hogy ne maradj le a megnyilvánulásról és a belső erőről szóló videókról. Ne feledd, sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád. Az új életed most, ebben a pillanatban kezdődik. Én pedig itt leszek, szurkolok az átalakulásodnak és ünneplem a győzelmeidet.